Sziasztok! Egy újabb résszel érkeztem hozzátok. Az elmúlt hónapok során rengeteg olyan elemről volt már szó, ami elengedhetetlen a sikerhez, és ma is egy ilyet hoztam nektek, és ezt is két részre bontottam, mert ma inkább elméleti, illetve fontossági oldalról közelíteném meg, jövő héten pedig gyakorlati tippeket fogok nektek hozni ebben a témakörben, ez pedig az időbeosztás. Van egy olyan mondás, hogy a halogatás az megfoszt a lehetőségektől. És én azt gondolom, a rosszul beosztott idő, illetve a rosszul kihasznált idő hasonlóan megfoszt minket a lehetőségektől. Hogyha végig gondoljátok, az életben két legfontosabb tényező terület van, úgymond, ez pedig az idő, illetve az emberi kapcsolatok, és a kettő között abszolút összefüggés van. Ha megnézitek, a sikeres emberek egyrészt az időt, illetve az emberi kapcsolataikat nagyon jól meg tudják szervezni, és a jó értelemben ki tudják használni. Egyrészt az időt, ugye, illetve az emberi kapcsolatokat, tehát ha jól van kihasználva az időd, illetve beosztva, akkor sokkal több időd lesz arra, hogy minőségben építsd, illetve ápold az emberi kapcsolataidat, tehát meg tudod tervezni ezeket a dolgokat, illetve egy harmonikus kapcsolatrendszert fogsz tudni létrehozni, azáltal, hogy hatékonyan használod ki az idődet. Ha pedig nincs időbeosztásod, tehát ez így hiányzik az életedből, vagy van, de nem jól működik, mert állandóan rohanva zsúfolsz be mindent, adott esetben 24 órába, 72-be, vagy egy hétbe, és rohansz, kapkodsz, és úgy végzel el mindent, akkor nem jó az az időbeosztás, tehát hiánycikk nálad az időbeosztás, akkor csak úgy sodródni fogsz, ha pedig az ember siker témakörben ezt végig gondolja, és csak úgy sodródik, nincs kihasználva jól az az idő, akkor az előbb-utóbb, de kudarcokhoz fog vezetni, illetve nem leszel eredményes azon a területen, amit te szeretnél megvalósítani. Ha pedig van egy jó kis ütemterved, akkor el fogsz tudni kezdeni haladni, előbb-utóbb jól be fogod tudni osztani az idődet, és ez elvezet oda, hogy eredményessé fogsz tudni válni. Mérjük azt pénzben, boldogságban vagy harmóniában, tehát ugye ennek az eredménynek többféle mércéje is lehet, kinek melyik éppen a fontos, az aktuális vagy a fontosabb, ezt ugye mindenki magának el tudja dönteni. Tehát az időbeosztás az eredményt tud létrehozni, és a hatékony időbeosztásra én azt gondolom, hogy leginkább úgy kell tekinteni, vagy kellene tekinteni, hogy nem kell sokat dolgozni, viszont azt, amit meg kell tenni, azt okosan és rendszeresen, rendszerezetten érdemes megtenni. Tehát ebben tud nagyon sokat az időbeosztás segíteni, és azt fogod észrevenni, hogy nem kapkodva és rohanva, nyűgök közepette és kapkodás közepette fogsz mindent elvégezni, amit éppen beszeretnél adott idősávba zsúfolni, vagy adott idősáv alatt meg szeretnél tenni, hanem ha ezt így kicsit átalakítod hatékonyabbá, és azt a szabadidőt is, amivel rendelkezel, jól beosztod, akkor előbb-utóbb azt veszed észre, hogy eredményes is vagy, sokkal több időd van, és a kapcsolataidat is tök jól tudod ápolni, sokkal harmonikusabbak tudnak lenni azok a kapcsolatok, amik téged körülvesznek, hiszen minőségi időt fogsz tudni tölteni, akár családdal, barátokkal, vagy tágabb ismeretségi körben. Nem tudom, hogy mennyire ismeritek azt a mondást, hogy az elpazarolt idő, az taszítja a sikert. Úgyhogy érdemes jövő hétig átgondolnotok, hogy van-e időbeosztásotok, rendelkeztek-e ilyennel, vagy csak ez a 24 órába bezsúfolt mindent elvégzünk típusú történet van, hogy milyen az időbeosztásotok, hogyha van, használtok-e bármilyen eszközt ahhoz, hogy jól be tudjátok osztani az időtöket, és jövő héten hozok nektek olyan tippeket, amik abban tudnak segíteni, hogy hogyan tudtok hatékony időbeosztást kialakítani, és utána rendszeresen ezt alkalmazni és használni a mindennapjaitokban. De addig is gondoljátok át, hogy nálatok ez a terület éppen hogyan áll, és jövő héten egy gyakorlati résszel ki fogjuk tudni egészíteni. Szép estét nektek, sziasztok!